A szakmai programunkban rendkívül fontosnak tartjuk a közösségépítést, a kooperációt és az élménypedagógiát. Nagyon fontosnak tartjuk a projektekben való oktatást is, amelynek egyik eleme ez a bizonyos denevér, avagy Halloweeni projekt. Azért jelentkeztem a rendészeti ágazatra, mert vonz a nyomozók és a rendőrök munkája. Kitaláltuk, hogy az október végi egyébként amerikai ünnepet egy picit próbáljuk meg közelebb hozni a gyerekeinkhez itt benne az iskolában. A különböző ágazatok, úgy mint az építőipari ágazat, a kereskedelmi ágazat, a gazdálkodás és menedzsment, meg a közművelődési ágazat, de még a kereskedelmi ágazatban tanulók is szívesen vettek részt. Projektjeink elkészítésében rendszeresen együtt dolgozunk a Kompasz Egyesülettel, illetve egyéb olyan duális partnerekkel, akikhez ki vannak helyezve a tanulók. Azért tanulok Lakatosnak, hogy ilyen szép kerítéseket készíthessek. Leérettségiztem és Ácsnak szerettem volna tanulni, ezért választottam a bocsákot. Édesapám Ács, és ezt a szakmát szeretném továbbvinni a családban, ezért választottam a bocsákot. Nem csak falakat építek a bacsákban, hanem a jövőmet is. Azért tanulok festőnek, mert az egy keresett népszerű szakma. Villanyszerelő szakmában magas a kereseti lehetőség. Az ösztöndíj, amit kapunk, nincs ugyanúgy lehet. Szakmát tanulok, majd egy másikat munkám lesz. Ezzel járunk a bacsákba. A bacsákban érettségiztem, most kereskedőnek tanulok ugyanitt. Bacsákgyőr szakközépiskolában végeztem tanulmányaimat a 90-es évek közepén. Akkoriban még nem gondoltam, hogy én is duális partner leszek az iskolának. Jelen pillanatban nálam 4 tanuló képzése zajlik, 2 végzős tanuló és 2 elsős tanuló váltja minden évben egymást. A Bacsákgyőr iskolát nagyon jó partnernek tartom.